Hölgyeim és uraim, üdvözletem mindenkinek! Ma az orosz polgárháború utolsó fehér ellenforradalmárairól lesz szó. És ezzel az anyaggal pontot teszünk a mondat végére, lezárom a már több mint egy éve futó orosz polgárháborús sorozatomat. Természetesen a későbbiekben is várható orosz polgárháborús anyag, a csehszlovák légióról szeretnék például videót készíteni, vagy például Nyesztor Makno témáját újra dolgozni, de ebben a stílusban, ahogyan a bolsevikok óta vezetem ezeket a videókat, már nem várható több rész. Köszönöm mindenkinek, aki követte az orosz polgárháborús kalandozásainkat, jöjjön hát az utolsó felvonás. Mihail Gyiterix 1874-ben született Szentpétervárott, apja tábornok volt, a Kaukázusban szolgált, felmenői bohémiai németek voltak, akik Észtföldre költöztek a 18. században. Az ifjú Mihail is katonai pályára lépett, tüzér, dragonyos, majd az orosz-japán háborúban a különleges feladatok főtisztje lett, meg annyi csatába harcolt, melyek végére hadnagy lett belőle. Az első világháborúban már a vezérkarban szolgált, segédkezett Brusilovnak az offenzívája megtervezésében. 1916. szeptemberében orosz expedíciós erőket vezetett a macedón fronton a szerb haderőt segítve. A februári forradalom után került vissza Oroszországba, Kerenszkij felajánlotta neki a hadügyminiszteri posztot, ezt azonban ő elutasította. Erősen monarchista és még erősebben vallásos ember volt, vasúti kocsijának falait szentek ikonjai borították, és harca végéig hitt benne, hogy szent háborút vív a bolsevik pogányok ellen. Ha már a bolsevikok. Lenin hatalomátvétele egyet jelentett a letartóztatásával, így hát, mint ahogy sok más tábornok és tiszt, amint lehetett, keletre ment, először Kijevbe, onnan pedig Szibériába. Itt a csehszlovák légiósok felkérték arra, hogy legyen a vezérkari főnökük, amit ő elfogadott, és 1918 májusában segítette a légió felkelésének megszervezését, és ő irányította Irkutsktól kezdve Csitán át egészen Vladivostokig a fegyveres cseheket. Kolcsak színre lépésével némileg habozott, hogy felesküdjene neki, az ufai direktórium vezetőinek letartóztatását csak vonakodva végezte el, és a cseh légió vezetői tisztségéről is nehezen mondott le. Kolcsak megbízta őt a Szokolov nyomozás felügyelésével, amelynek feladata a cári család meggyilkolásának hátterének felgöngyölítése volt. 7 hónapos munkát fektetett ebbe bele Gyiterix, később könyvet is írt erről. 1919. júliusában parancsnoki pozícióba lépett Kolcsak szibériai hadseregében, meg annyi milíciát hozott létre, melyek a fehér mozgalom mellett, de vallásos elköteleződésből harcoltak. Az ortodoxoknak ott volt a Szent Kereszt brigádok, továbbá a muszlimoknak a Zöld Zászló brigádok. Szeptemberben ő vezette az utolsó sikeres kolcsaki offenzívát, a Tobolszki áttörést. Kapcsolata a későbbiekben sem javult az admirálissal, a védelmi stratégia miatti nézeteltérés hosszú és keserves veszekedést vont magával, mely után 1919. decemberében Gyiterix lemondott, és Harbinba, Mandzsúriába emigrált. Az ő személyes története azonban csak most kezdődik. A fehérügy harcát ugyanis nem adta fel. 1920 májusában a Merkulov testvérek megszervezik az ideiglenes Priamuri kormányt. Ez a Vladivosztoki régiót takarta, amely a bolsevik báb távol-keleti köztársaságtól szakadt el, de nem csak Vladivosztokra terjedt ki, hanem Habarovszk volt stabilan a terület legteteje, ugyebár itt volt korábban Kalmükov atamánnak a rezsimje. Erre a területre gyűlt össze az a megannyi fehér erő, akik támogatták ezt az ötletet, például okáért Kappel haderejének a maradványai is. De hogyan ebbe a történetbe Gyiterix? Tárgyalásokat folytatott Priamur és a fehér mozgalmak között, majd miután júniusban a Merkulov testvéreket lemondatták, Gyiterixet a régió ideiglenes diktátorává nevezik ki. Ideiglenes, mindaddig, ameddig a Romanovok restaurációja meg nem történik, gondolva itt Nyikolaj Nyikolajevics nagyhercegre. Azonban 1922. augusztus 5-én a Székesegyházban, ahol a kinevezés és a kijelentés megtörtént, sem a pátriarka, sem a nagyherceg nem volt jelen, tehát a konkrét hatalmat a diktátor gyakorolta. A terület japán támogatással működött, de hozzá kell tennem, hogy 1922. júniusában a japánok már megkezdték a régióból a kivonulást, így a japánok a bolsevik történetírással szemben korán sem csak marionettbábuként használták Gyiterixéket, ekkor ők már inkább
kivonulni szerettek volna ebből az egész orosz polgárháborús helyzetből. Akárhogyan is, a japán katonák kivonulása mégiscsak nagy problémát jelentett a fehérek számára, és hát Giterichs most kezdett csak egy átfogó polgári, katonai, államszervezési munkába, egyébként hasonlóba, mint amilyet Pjotr Wrangel báró tett 2 évvel ezelőtt a Krímben. Győzködte a népet, hogy keresztes háború zajlik, győzködte a japánokat, hogy ne vonuljanak ki. Felállított egy dumát, melyben szakszervezeti és még muszlim képviselő is jelen lehetett, az önkormányzati főegységnek a plébániát nevezték meg, és megválasztható tagokkal rendelkező plébánia tanácsok rendelkeztek például a gazdasági, közigazgatási vagy a pénzügyi kérdésekben. Azonban országépítéshez már túl késő volt. Mint a Krím, ez is túl aprócska volt a bolsevik Oroszországhoz képest, meg annyi katona Mandzsúriába szökött, a kivonuló japánok pedig még egy fegyvert sem voltak hajlandóak adni az oroszoknak, közel 400 önkéntes így hát fegyver nélkül maradt. Giterichs azonban parancsba adta, hogy a dezertálók és a mozgósítást megtagadók ellen ne történhessenek megtorló akciók, a kommunistákat, szocialistákat pedig nem kivégezték, hanem a távol-keleti köztársaságba utasították. A bolsevikok azonban megérkeztek. 1922. október 14-én Giterichs haderejét, a Zemszkaja haderőt legyőzték a vörösök, 1922. október 20-án pedig japán segítséggel 1000 embert evakuáltak, katonákat és civileket is. Október 25-én az utolsó hajó is kifutott, s ezzel Priamur megszűnt létezni, s a bolsevikok kezére került. Giterichs Koreában, Sanghajban és Harbinban is élt, utóbbi városban 1930-ban ő lett az Orosz Összkatonai Unió távol-keleti vezetője. 1937-ben halt meg Sanghajban. Harcának 1922-es végeztével sokan az orosz polgárháborút is lezárják, ez azonban nagyon nagy tévedés. Bocskárjov és Pepeljejev kamcsatkai harca Giterichs bukásakor még zajlott. Halljuk hát az ő történetét, az utolsó felvonását az orosz ellenforradalomnak. Anatolij Pepeljejev 1890-ben született Tomskban, Dél-Szibériában nemesi felmenők sarjaként. Bátyja az a Viktor Pepeljejev volt, akit 1920. február 7-én Kolcsak admirálissal együtt kivégeznek a bolsevikok Irkutszkban. Anatolij katonai pályára lépett, 1910-ben végzett, az első világháborúban már alezredesként harcolt. A lengyelek rakta a régió körüli harcokban jeleskedett, Lengyelország ugyanis ekkor nem létezett. 1916-ban 2 hónapos szabadságolásán a fronton fekvő parancsnoki iskolában tanított harcázatot és taktikát. A februári forradalom utáni légkörben is képes volt egységében megtartani a fegyelmet és a harckészültséget, katonái tisztelték őt. A bolsevik fordulat után is a fronton maradt, a zászlóalj katonatanácsa ragaszkodott hozzá, a Brest-Litovskban megköttetett különbéke után ugyebár megszűnt a központi hatalmakkal szembeni harc, így hát 1918 márciusában visszatér szülővárosába, Tomskba. A városban 1917. december 6-án ragadták meg a vezetést a bolsevikok, 1918. január 1-én azonban már megalakult a fehér ellenforradalmi titkos tiszti szervezet, melybe a frontról érkező Pepeljejev is csatlakozott vezérkari főnökként. Saját különítményének bázisa a Keresztelő Szent János kolostor volt, felkelésre készültek, azonban 1918. május 26-án a Cseka látogatást tett a kolostornál. A cél a szerzetesek közötti tisztogatás, továbbá rekvirálás volt, igencsak meglepődtettek, amikor egy csapat fehér katonával találták magukat szemben. Az összecsapás természetesen elkerülhetetlen volt, s végeredményül a Pepeljejeviták, gyakran így utalnak a Pepeljejevhez hű egységre, teljesen megsemmisítették a Cseka különítményét. Másnap a tomszki testület képviselői sietve hagyták el vonattal a várost, magukkal véve a helyi polgárság begyűjtött és elkobzott értékeit is. Június 2-áig konkrétan senki nem gyakorolta a hatalmat a városban, ekkor azonban Pepeljejev segítségével megalakult a fehér, ideiglenes szibériai kormány helyi dumája. Az ezt követő napokban megszilárdult a hatalmuk, a fehérek toborzásba kezdtek, a csehszlovákok pedig a vasút mentén biztosították őket. 1918. június 13-án főszereplőnk létrehozza az ideiglenes szibériai kormányhoz hű, első közép-szibériai hadtestet, amit ő maga vezetett.
Ezen év nyarán nagyszabású expedíciót és hadjáratot indít a transzszibériai vasút mentén haladva, célul kitűzve Szibéria teljes felszabadítását a bolsevikok alól. Hadjárata sikeres volt, a fehérek közvetlen irányításuk alá vonták Szibériát, június 18-án elfoglalja Krasznojarszkot, július 11-én Irkutszkot, augusztus 20-án Verhnyeudinszket, 26-án pedig már Csitánál menetelt. Itt már közösen harcolt Szemjonov atamánnal és a csehszlovák légióval, s augusztus végén egy találkozó jelképesen is visszaadta a térség feletti hatalmát az atamánnak. Innen keletről Szibéria nyugati részére helyezték át, szeptemberben vezérőrnagy lesz, 27 évesen, így hát ő volt Szibéria legfiatalabb tábornoka. Októberben már az Urálban harcolt, novemberben pedig megindította Permi hadműveletét a Vörös Hadsereg ellen. Időközben sor került Kolcsak admirális puccsára, Pepejejev pedig hűségesküdtet neki. Decemberben újult erővel támadtak, legnagyobb sikereként véres harcok árán december 25-én elfoglalja Perm városát, 20 000 vörös katonát fogva el. Pepejejev parancsára mindet lefegyverezték és hazaengedték, aki önkéntesen kíván csatlakozni a fehérekhez, azt pedig befogadták. 45 kilométert haladtak nyugatnak, a súlyos fagy azonban lelassította az előremenetelést. Márciusban Kolcsak újabb támadásba utasította a keleti fehéreket, újabb előrenyomulást hajtottak végre. Május 30-án, mikor Kolcsak többi hadtestének a támadásait visszaverték, egyedül Pepejejev volt az, aki előrenyomulást tudott produkálni, Kirov környékén harcolt. Ezek a csaták voltak az ő utolsó sikerei. Nyáron megindult a bolsevik ellentámadás, és innen már csak visszafele vezetett az út. Kolcsak felismerte Pepejejev katonai érdemeit, minél magasabb pozícióba rakta őt, de ez már nem javított a helyzetem. 1919. októberében áttörnek a vörösök a Tobol folyón, novemberben a fehérek kivonulnak Omszkból, szülőföldjét, a Tomszki régiót pedig vérrel s verejtékkel védelmezte, de végül kudarcot vallott. Omszk feladása miatt parázsló konfliktus alakult Kolcsak és Pepejejev között, utóbbi minden áron le akarta tartóztatni az admirálist, azonban testvére Viktor, ki együtt halt meg Kolcsakkal, kibékítette őket, és a legfőbb orosz vezető vonatát, így hát Pepejejev engedte tovább haladni. December 20-án szorították ki őt Tomszkból, a vasútvonal mentén menekült katonáival s családjával. Időközben tifuszban megbetegedett, Verhnyeudinszkbe szállították, katonái pedig Kappelhez csatlakoztak, és a nagy-szibériai jeges menetbe vele vonultak tovább keletre. Mikor 1920 márciusában felépült, az első hadsereg maradványaiból szibériai partizán-csoportot szervezett, azonban ellenezte Szemjonov atamán túlzott japán orientáltságát, így április 20-án elhagyta Oroszországot, családjával a mandzsúriai Harbinba távozott. Asztalosként, rakodóként, taxisofőrként és halászként dolgozott. Katonai szervezetet alapított emigránsoknak, de a megannyi szervezet megosztottsága miatt nagyobb eredményt ezzel nem ért el. 1922-ben azonban egy eszer érkezett Pepejejevhez. Meggyőzte őt arról, hogy segítse a jakutföldi felkelést, mely 1921. szeptemberében robbant ki. A tábornok 1922 nyarán érkezett Vladivostokba, azon céllal, hogy katonai egységet alakítson. Ekkor történt meg a hatalomváltás Gyiterix tábornok javára, ki anyagilag is támogatta a jakutföldi felkelést s Pepejejev utazását. 720 emberrel akart nekiindulni a tengernek, hogy Ohockban és Ajanban partra szálljon. A két hajóra azonban ennyi ember nem fért fel, így csak 553 katona indult útnak a tengeren. 1922. szeptember 6-án partra szálltak, és az orosz polgárháború utolsó hadszínterén megkezdte Pepejejev a harcát. Nyugatra menetelt a Zord vidéken, elfoglalta Nyilkant, a hadjárat azonban nem volt jól előkészítve, így egy helyőrséget hagyva itt visszavonult a partvonalhoz. Az utolsó harcos tábornokok, Bocskárjov, orosz kozák tiszt Kamcsatka nagy részét foglalta el, Rakityin Ohockból Jakutszk irányába indult seregével. A helyi lakosok támogatták harcukat, Pepejejev egységeinek szarvasokat, élelmiszert szállítottak.
1922. december 30-án kikiáltatott a Szovjetunió, s már csak ezen távoli, keleti terület volt az, hol elkeseredett, de mégis erőteljes harcot vívtak a fehérek. 1923. februárjában az Amga folyó mentén foglaltak el területeket, a Vörös Hadsereg azonban egyre nagyobb erővel jelentkezett a térségben. Az orosz polgárháború utolsó nagy csatája Jakuckért folyt, Pepejajev semmi áron nem volt hajlandó visszavonulni, a nagyszámok törvénye azonban akárhogy erőlködött, legyőzte őt. Megkezdődött hát a visszavonulás, a kisebb csaták, az utolsó fehér vereségek fejezete. 1923. májusában már az Ohotszki tenger partján folyt a harc, a vérontás elkerülése érdekében 1923. június 19-én Pepejajev és maradék egysége megadja magát. Ez a kapituláció jelentette az orosz polgárháború végét. 103 tiszt, 230 katona esett fogságba. Főszereplőnket halálra ítélték, azonban kegyelmet kapott, 10 év börtönbüntetést. A börtönben asztalos munkát folytatott, mikor azonban véget ért volna büntetése, még 3 évet ráhúztak. 1936-ban, miután az utolsó hónapokra megjárta a moszkvai NKVD belső börtönét is, végül kiszabadult. Voronyezsbe telepítették le, 1937-ben azonban a sztálini tisztogatást nem úszta meg. 1938-ban kivégzik, és a börtön udvarán temetik el. Köszönöm szépen mindenkinek a megtekintést, valamint a Patreonos támogatásokat is. Ha szeretnéd a csatornát te is támogatni, a leírásban megtalálod a Patreonom linkjét. Ha tetszett a videó, lájkold, ha pedig szeretnél még hasonlóakat látni, akkor iratkozz fel. Köszönöm a megtekintést, én Mucskó voltam.